édesanyám. Az éjjel megint apádról álmodtam, mintha az ő hangját hallottam volna, hogy énekelt. Szegény apád, már a harmadik tavasz köszönt ránk, hogy elhurcolták szegényt, idegen földre császárt szolgálni. Mi lesz velünk, ha az Isten nem vigyáz jól apádra? De hiszen itt van a bátyus. Érte is aggódom. Megint erre látták a császár katonáit. Ismét újoncoznak. Még szerencse, hogy a vásárba ment keresztapáddal. Kedves néném, nincs még hír Áronról? Apám selmítette, mikor térnek vissza a vásárból. Már egy hete elmentek. Fölszántom a császár udvarát, belévetem hazám búvaját. Hadd tudja meg császár fölsége, mi terem a magyar szívébe. Aki élt, szolga volt, aki élt, mind szolga volt. Mint az árnyék kóborolt, hallgatott, mint élve holt. Aki élt, szolga volt. Nyomorúság az életem, a sok adót megfizetgetem. Nincs, ki enyhítse sorsomat. Van, ki növeli bajomat. Sok úr csak lábát lógatja, mégis van zsíros falatja. Nekem feltörik a tenyerem, mégis alig van kenyerem. Házamon rongyos a födér, a gólya rászállni is fél. A sok adom súlya alatt házgerendám majd rám szakad. Nekem hát nem édesanyám, Magyarország csak mostohán. Megváltozik egészen, tudja Isten, mikor részen. Jaj, de széles, jaj, de hosszú ez az út, amelyen a kedves babám elindult. Kedves babám, tér vissza, hosszú utadról, emlékezz a 3 évi szabadról. 167 éve történt. Akkor is kizöldültek a fák, sütött a nap, vagy esett a hűvös, de már a tavasztig érő márciusi eső. A levegőben érezhető volt a változás szele. Fű, fa, bokor ezt suttogta. Tetre ifjak, tetre végre. Az akkori eseményeket csak elképzelni tudjuk Petőfi Sándor naplója alapján. Utazzunk viszont gondolatban az időben. Pest, macskaköves utcák, údonházak, konfisok és egy maroknyi lelkes fiatal. Ők forgatták meg a történelem kerekét olyan sebességgel, amire senki gondolni sem mert. Kelj föl a vágyat kőpárnáiról, repeg meg zsibbad gondolat, hívács fölérzés, mennyegél elfolytott érző szív alatt. Ó, jöjjetek ki, láncra vert rabok, lássátok a boldog dicső napot, s a gondra mely sokát jut veletek, de őt igaz és áldást hozzatok. Kelj föl a vágyat kőpárnáiról, repeg meg zsibbad gondolat, hívács fölérzés, mennyegél elfolytott érző szív alatt. Ó, jöjjetek ki, láncra vert rabok, lássátok a boldog dicső napot, s a gondra mely sokát jut veletek, de őt igaz és áldást hozzatok. Polgártársak, a pozsonyi ifjúság küldötte vagyok. Most jöttem a hajóval. Tegnap Bécsben is kitört a forradalom. Metternich megbukott. Hurrá! Éjjel le a zsarnokkal! És mi mire várunk? Kövessük bécsi társaink példáját. Íme, a forradalom förgetege már itt zúg a szomszédban.
És mi tétovázunk? Nem, cselekedni fogunk. Petőfinek igaza van. Nem tétovázhatunk tovább. A tömeg ilyenre vár. Nekünk kell megadni ezt a jelet. Az egyetemi ifjúságot kell először felkeresnünk. Ha ők csatlakoznak hozzánk, senki sem állíthat meg bennünket. Úgy van, helyes, menjünk az egyetemekhez. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját, mi riasztók fölzajunkkal nagy álmából a hazát. A földet, mely koporsó volt, s benne egy nemzet a halott, megillettük, és 14 millió szív földobogott. Egy szóvá, s egy érzelemmé olvadt össze a haza, az érzelem lelkesülés, a szó szabadság vala. Menjünk a nyomdába, nyomtassuk ki a 12 pontot és Petőfi nemzeti dalát. Egész Pest fújja már. Talpra magyar, híja haza, itt az idő most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok, ez a kérdés választatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A szabad magyar sajtó első lapjai. Itt vannak a szabad magyar sajtó első lapjai. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke és egyetértés. Sajtószabadságot. Felelős minisztériumot és évenkénti országgyűlés Pesten. Nemzeti őrséget. Közterviselést és jobbágyfelszabadítást. Egyenlőséget, szabadságot, testvériséget. Vészben a hon, támad a német, hazánkat meg kell menteni. No fiúk, kiáll be! Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje. Ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Na fiúk, holnap indulunk, megyünk az ellenségre. Vivát, vivát, lendületlenül! Most szépen mi katonának, meg Kossuthnak, felbúvárnak. Kossuth Lajos nem lett volna, katona se lettem volna. Éljen, éljen a nemzet! Hallottad a szó, rendületlenül, midőn fölzengi miriádajak, s millió szív egy oldalon hevül, egy lángviharba összecsapzanak. Ó, értsd is a szót, és könnyelmű szájon, merő szokássá szent imád ne váljon. Ó, értsd meg a szót, fényben vagy homályon, de kisítővé szent imád ne váljon.